Neked mi a véleményed erről? Hát az a kormány, amelyik magát családbarát kormánynak mondja, ilyenkor lepleződik le, hogy igazából nem családbarát kormány, a saját kormánya, csak saját magát akarja jólétbe terelni, és ez minden pénzre szüksége van. Mert ahogy mondtam, uniós pénz nem érkezik, ezért Orbán azt mondja, hogy mégis mindegy, hogy Brüsszel adja a pénzt vagy te, a lényeg, hogy a nap végén az a pénz az ő zsebébe kerüljön. És ha Brüsszel nem ad pénzt, elveszi tőled. Ezért nem kezeli a drágaságot. Ezért van az, hogy kimegyünk Romániába, és a barilla tészta 400 forint, meg 1200 forint, de hogyha átmegyek Szlovákiába, akkor a Fideszes CBA 2000 forintért adja azt a kávét Romániába, amit ott 3000 forintért adja. Nyilván 3000 forintnak a 27%-os áfája sokkal több, mint 2000 forintnak. Ezért azt mondja Orbán, hogy neki a drágaság az egy életmentő dolog ebben a helyzetben. Ha nincs uniós pénz, akkor vadráguljon az élet, annál több adó fog befolyni. És ha ez nem elég, akkor megszünteti a csokot, akkor 28% adót vett ki a megtakarításra.